Sziasztok! Beszélgessünk a magyar tankok helyzetéről a World Tanks-en belül. Mert tudni kell, körülbelül egy hete a Wargaming bejelentette, hogy érkezik egy új Tier 3-as német feltehetően prémium könnyű tank a játékba, a Strausler V4. Alapesetben nem foglalkoznék egy ilyen kis stílű tankkal, mert érted, ki játszik Tier 3-ban, meg egyébként is feltehetően ezt a tankot decemberben ingyen mindenki megkapja, ugyanis általában a Wargaming az ilyen Tier 3-as szüttyügőket bedobja karácsony ajándékként. Ugye tavaly volt a csehszlovák könnyű tank, előtte volt ugye az olasz könnyű tank, és így tovább, tehát mindig egy ilyen Tier 3-as cuccot kaptunk karácsonykor. Be kell lépni a játékba, és általában megkapjuk. Nem hiszem, hogy ez a tank ládákban lenne, ez egy ajándéktank. Alapvetően eléggé általános, közepes teljesítménnyel rendelkező, karakterisztikákkal rendelkező paraméterekkel. Átlag sebzéssel nem kiemelkedő, nem kimondottan jó a DPM értéke, nem kimondottan pontos, lassan céloz relatíve, ugyan jó a lövegsűjjedése, viszont nem kimondottan mozgékony tank, ugye a vésebessége csupán 40 km per óra, viszont tolatni tud. Szóval el kell menni, akkor egyébként arra alkalmas lehet. És nincsen páncélzata, ami egyébként ebben a közegben azért kimondottan idegesítő, mert rengeteg tank rendelkezik, ugye howitzer főfegyverzettel, ergo rabeszrombolóval, így egy lövéssel kerülhetnek belőle. Szóval a tank igazából semmi extra, ugye a játékban van kettő magyar tank ezen kívül, a Toldi, illetve a Turán, és menjünk bele abba, hogy tulajdonképpen miről szól a fáma, így magyar tank tekintetében a World Tanks-en belül. Amennyiben nem csak a VAT érdekel benneteket, hanem más játékokkal is játszanátok, abban az esetben mindenképpen ajánlom betekintésre a zenebe oldalát. Az zeneben jellemzően sokkal olcsóban találhattok meg mindenféle játékot, mint bárhol máshol, ráadásul mindenféle linket, információt bepattintottam a videó leírásába. Májusban pedig kaptunk egy PSN kódot is, ami nyilvánvalóan a különféle PlayStation játékok vásárlására, mint például az Elden Ring legjobb DLC-je ad kedvezményt nektek. Az elmúlt években rengeteg ilyen magyar fejlesztési tankág kezdeményezés volt, nagyon sokan próbálták ugye a Wargaminget elérni. Nem tudom, hogy tulajdonképpen ez kinek sikerült, de a Wargaming ezeket a rajongói fejlesztési tankág ajánlásokat mennyire veszik komolyan. Viszont itt van nekünk ez a fejlesztési tankág ajánló. Leveszem a kamerát, csak hogy lássák, miről beszélek. Szóval a Shadowstrap V4-et Tier 1-es könyvtanknak ítélték meg a készítők, ami, vagy legalábbis ennek a tetnek a készítője, ami azt jelenti, hogy valószínűleg nem kapunk majd ilyen MBT-ket a játékba, vagy akár P100-ast a játékba. Hát nem hiszem, hogy a Wargaming ilyen OP-tankokat dobna be. Illetve abban sem vagyok biztos teljes mértékben, hogy lesz külön magyar fejlesztési fa, tehát én személy szerint azt egy rárisabb elképzelésnek tartom, hogy a Wargaming inkább ugye akár, nem tudom, olaszokhoz, akár szovjetekhez, akár németekhez dob be magyar tankokat, akár mint prémium tankot, mint ugye ezt a Strausler V4-et, vagy akár egy kiegészítést. Például én a németeknél ezeket a Toldi, Zrínyi, Tas páncélvadászokat el tudnám képzelni. Ugye a németeknél abból vannak ilyen jellegű tankvadászok. Ugye van nekünk egy ilyen grille tankágunk, egy ilyen papír, félig meddig forgótornyos megoldással, van a JGPZ tankág, ami ugye páncélzatról szól, jó alfáról, de egy ilyen STRV jellegű tankadásszágat egyébként a németeknél el tudnék képzelni, akár úgy, hogy ugye azt magyar tankokkal is kiegészítik. Közepes tankból nem gondolnám, hogy kapnánk kiegészítést, tehát nekem ezek a TAS képződmények eléggé Panther beütéssel rendelkeznek, és az igazság, hogy ezekben a közepes tírekben szerintem kevesen találják meg a számításaikat. Ugye ezen a hétvégén én az enemy tankokkal foglalkozom, a B-42-vel, illetve a Tiger 2 kurúval, és majd megnézem, hogy mennyien voltak erre kíváncsiak, de azt gondolom, hogy ilyen Tier 5, Tier 7 környékén az emberek annyira nem foglalkoznak ezzel a játékkal. Illetve van nekünk ugye ezek a műtank ajánlók, ami elsősorban ilyen kerekes tankokról szól, de most abból látok fantáziát, és esetleg még ezen elgondolkozna a Wargaming. Egy magyar tank a szempontjából TD-ket tudnék elképzelni, talán könnyű tankokat, akár úgyis, hogy kiegészítenek egy német kerekes tankágat
Hunorral, Csabával, egyéb járművekkel. Ugyanakkor van nekünk egy ilyen szivárgásunk, ugye megint a Volt Express oldalról. Nem tudom, hogy ennek lehet-e hinni, vagy sem, lövésem nincs. Egyébként a szivárgás arról szól, körülbelül 10 napja szivárgott az információ, de viszont ugye a Volt Expressnek nem biztos lehet hinni. Ugye ők mondták azt, hogy 20-ban a játék véget ér, szóval kicsit ütik egymás egyébként ezek a szivárgások. Tehát azt mondják, 25-ben vége a játéknak, de 24-ben vagyunk, nagyjából 24 felénél tartunk, és azt mondják, hogy valószínűleg jönnek ugye a svájci tankok, ami már önmagában egyébként elgondolkoztató, meg ugye a magyar tankok, és hát nem tudom igazából, tehát a szivárgás régi furcsa, tehát hogy lesz még játék, hogy akkor nem lesz játék, vagy Watch Express, mi a helyzet, akkor a játék véget ér, leállnak a fejlesztések, a wargamingesek, vagy mégis fejlesztenek svájci tankokat, meg magyar tankokat. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Egyébként vannak tök jó vaslatok a magyar tankokra, csak az igazság, ezek a magyar tankok olyanok, amikkel szerintem senki sem fog játszani. Tehát ezek olyan kaliberű tankok, ahogy én nézegettem, mondjuk például ugye kimondottan a közepesi tankágra tett javaslatot, itt a Redditen például Bíbor Krisztián részéről, amik persze nekünk tök jók lesznek, de nem biztos, hogy egyébként a Wargaming ezeket be akarná tenni a játékba. Mondom még egyszer, itt van ugye a Showszere V4, de a készítő egy Tier 1-es tank szintjének lőtt be. A Wargaming azt mondja, hogy ez egy Tier 3-as küntalnak egyébként tökül megállja a helyét. Szóval én nem vagyok abban biztos, hogy kapunk ilyen önálló magyar tankágat. Tehát alapból ezt meg kell csinálni, egy új nemzet, ugye további problémák, magyar szinkron is kéne, gondolom, hozzá. Szerintem itt inkább a Wargaming arra fog majd appellálni, hogy különböző nemzetekhez, mondom, akár a szovjetekhez, ha mondjuk van egy ilyen magyar érintettségű T-54, vagy olaszoknál, ha van bármilyen tank, amiben tudnak dobni ugye a fejlesztési fába, ami esetleg az olaszokkal kompatibilis lehet. Ugye azt hiszem úgy csinálták meg a War Thunder-nél is, de majd aki játszik a War Thunder-ről kijavít, hogy egyrésztről ugye voltak olasz tankok, meg szovjet tankok, és akkor valahogy kombinálták ezekkel a magyar tankokkal őket. Szóval, hogy ott sem tudtak egyébként kiállítani egy komplett magyar tankágat, hanem a magyar tankárnak is egy része olasz tankból állt, a másik része szovjet tankból, valami ilyesmi rémlik, de majd a War Thunder-ök, mert a War Thunder játékosok megírják ezt hozzászólásban. Szóval önálló felszisi tankágnak nem tudom a magyar tankok mennyire fogják megállni a helyüket. A P-88 meg a P-100-as szinten már közepes tankok szintjén túl OP-nek számítana. Ezek az MBT-k talán még a játékba bekerülhetnek, ugye az S-103B is egy sokkal előre mutató koncepció, mint ugye amit a játékban általában megszoktunk, és ugye mégis befért ugye a svédekhez, szóval a TDA-kban valamilyen szinten bízom. Vannak ezek a kerekes könnyű tankok, bár egyébként ez egy jó csavar lenne, mert a legtöbb magyar játékos ugye a kerekes tankokkal nem igazán van kibékülve. Tehát még mindig a legtöbben azt mondják, hogy a kerekes tankok, az EBR 105-osok ugye rontották le a játékélményt. A másik meg az, hogy kapunk ilyen semlekellő könnyű tankarinókat, mint ez a Strausser V4. Nem tudom, hogy egy ilyen tankkal mennyien akarnátok valójában játszani. Ez a tank nem tud semmi extrát. Ugye ott vannak a magyar tankok a játékban, a Toldi, a Turán. Szerintem nagyon elenyésző az a közössége ennek a játéknak, aki azt mondja, hogy az én kedvenc tankom a Toldi vagy a Turán, és még kisebb azoknak a százaléka, akik azért mondják, hogy ezek a kedvenc tankjaik, mert annyira jól működnének, mert amilyen mondom, én legutóbb próbálgattam gunmarkolni október 23 alkalmával a Turánt, és elképesztően szenvedős volt, nem volt tűzerőm, nem volt mozgékonyságom, mindenki bevert, és a lőszer elfogyott. Na most ugye a V4 esetében a lőszer nem lesz gondunk, de belefér 100 lőszer a tankba, tehát egy darabig egyébként majd lehet lőni az ellenfelet, de őszintén szóval nem tudom, hogy a magyar tankok helyzete hogy áll ebben a játékban. Én mindenképpen pozitív vagyok, én azt gondolom, hogy 2020 és 2030 között kaphatunk magyar tankokat a játékba, akár olyanokat is, amikkel lehet valóban valamit alkotni, de én valamiért úgy érzem, hogy nem ezek a magyar tankok a fő csapás irány a Wargaming részéről. Annál is inkább, mert ezek a magyar tankok teljes mértékben általánosak. Tehát, hogyha a játék
a második világháborúst, amikor koncentrálódnak, akkor azt mondom, hogy lenne relevanciája ezeknek a magyar tankoknak. De a második világháború tankok, azok jellemzően Tier 7, Tier 8 környékén véget érnek, ilyen Tier 2, Tier 3-tól Tier 7, Tier 8-ig tart ez a világháborús korszak. Onnantól rengeteg olyan tankot kapunk, amik így papíron léteztek. Egy kadét kitalálta, legyen 60 TP, rengeteg fantáziatank, amit a németek levetettek, ugye ezek az E-szériás járművek. És ugye a Wargaming, nem tudom, mennyire figyeltétek meg, de idén arra koncentrál, hogy minden olyan új felszínség, ami bekerül a játékba, rendelkezzen valami különleges mechanikával. Ugye itt voltak a lengyel tankvadászok, amik ugye valamilyen szinten kiskaliberre rendelkeznek, a rövedékük elképesztően gyors, és ugye a távolság függvényétől függ ugye a sebzésük. Ott vannak például ugye a csehszlovák könnyű tankok, amik ugye gépágyúval rendelkeznek, és sem tudom, hogy ezek a magyar járművek rendelkeznek olyan spéci mechanikával, ami miatt ugye a Wargaming egyrésztről felfigyelne rájuk, másrésztről a játékosok játszanak ilyen tankokkal. Viszont nem akarom tovább húzni a felvételt, hazászólásban írjátok meg, hogy látjátok a helyzetet. Szerintetek érkeznek a magyar tankok, vagyon akkor mikor, és szerintetek melyik a legreálisabb ilyen rajongói koncepció ezzel kapcsolatban. Hát ez a felvétel, egy lájkot mindenképpen üljetek, én Sef voltam, nagyon szépen köszöntöm a figyelmeteket, és tudjátok, hamarosan megint találkozunk, addig sziasztok!